Mire figyelj, hogyha egy kiállításon a standon a háttérbe akarsz egy videót tenni? Lehet az ipari kiállítás vagy állásbőrze, pár dologra érdemes nagyon figyelni. Az első, hogy a videó némán fog menni, tehát ha bárki feltűnik rajta, aki beszél, akkor azt feliratozni kell. De mi ezt nem annyira ajánljuk, hogy bárki beszéljen rajta és azt feliratozzátok, azért, mert egy csomóan messziről fogják nézni, és a feliratoknak aránylag nagynak kell lenni, hogy messziről is olvasható legyen. 2. Ne váltokozzanak túl gyorsan a képek és a szövegek. Idő kell az embereknek, mire ezt elolvassák. Nem baj, hogyha 2-4 perc az a film hosszúság, ami újra és újra ismétlődik, vagy ahogy mi mondjuk loopolódik, mert ott általában kétféle célközönség van, az egyik éppen megáll, és nézelődik ott a standon, meglátja a videót, és akkor abból plusz információkat nyer. A másik az, aki valakivel beszélni akar, esetleg mi ketten állnak sorba előtte, akkor mondjuk a videóval le tudjuk kötni a figyelmét, és meg tudjuk mutatni az összes terméket vagy szolgáltatást, ami neki releváns lehet. Harmadik dolog, hogy legyen teljesen egységes. Minden a megfelelő brandinggel készül, a prospektustól a kulcsvizuálig, a videó se legyen kivétel. A cégnek, aki a videót készíti, oda kell adni az összes dolgot, a betűtípustól kezdve a színeken keresztül az ikonokig, minden úgy készüljön, hogy az a videó szerves része lehessen az egész élménynek, ami ott a látogatókat várja.